Sziasztok! Ma egy ikonikus magyar ételünk, ami aztán megosztó is. Nem más, mint a pacal, pörkölt. Most csak sima pacal. Ez marha pacal, csíkozott csomag volt, ez nincs előfőzve. Na, csinálhatjátok a fagyasztottból is. Én úgy vettem észre, hogy annak kicsit kevesebb idő kell, de mindenképp meg szoktam előtte abálni, vagy főzni, ki hogy nevezi. Mert sokkal jobb úgy, és fontos, hogy a főző levét soha nem dobom ki, hanem utána azzal öntögetem fel, mert rengeteg kollagén, jó kis ilyen kocsonyás leve lesz, azzal öntögetem fel, majd utána a pörköltet. Én ezt amúgy holnap fogom, ma szombat van, vasárnap fogom megfőzni, de nem lesz annyi időm már, hogy kivárjam ezt a főzést is. Ez a marha pacal, mondom, általában a fagyasztottat használom, de most persze le volt akciózva. Gondoltam, kipróbálom ezt a simát, hát biztos, hogy több idő kell majd neki. Fagyasztottal már volt olyan, hogy azért egy fél óra alatt is megpuhult, de nem szaporítom tovább a szót. Beletettem egy 2 teáskanálnyi, vagy egy evőkanálnyi sót, 2 ilyen kisebb hagymát, itt az 7 cikk fokhagyma, az mindenki ízlése szerint. Most ezt megpucoltam, mert utána ez a fokhagyma bele fog kerülni a pörköltbe is, hát itt megfő, szét fog pürésedni. A hagymát, hát azt is bele lehetne tenni, hogyha felvágtam volna, de most nincs kedvem ezzel tökölni. Egy 4-5 babérlevél, teszünk bele, ez most 20%-os ecet, elfogyott a 10-es, teszünk bele majdnem egy evőkanálnyit, 10-esből azért tegyétek egy jó evőkanálnyit. Nem kell bele sok, csak hát ilyen belsőségekhez általában szoktunk használni egy kis ecetet. Na, egész bors. Én erre tartok ilyen tejatojást, ebbe hát teszek bele ezért. Ez a kisebbik fajta. Szépen összecsavarozom. És mehet bele. Ez azért jó, mert nem ragad bele a pacalba. Régen mindig úgy csináltam, hogy nem volt ilyen teatojás, és akkor azért, hát amikor a pörkölbe nem tudtad kiszedni belőle ezeket a borszemeket, utána a pörkölbe is természetesen visszaköszönt. Nagyon jó minőségű. Akkor nincs más dolgunk. Meleg vízbe tesszük föl. Így. És majd holnap elmondom nektek, hogy nagyjából mennyi időt főztem, hogy legyen valami viszonyítási alap. Lefedem. Kicsit összekeverem. Valamennyire biztos, hogy volt hőkezelve is, mert össze van állva picit a kollagének, már valahogy kioldottak. De szerintem csak forrázhatták, hogy macerás. Megmondom őszintén, én szakácsot soha nem csináltam így a nulláról, hogy nekem kell tisztítani, meg izé. Általában mindig volt ilyen konyhakészre, és akkor mi csíkoztuk föl, abáltuk, vagy a fagyasztottat használtuk. De nem is szoporítom tovább a szót, ezt most készre főzöm, és akkor holnap jövök vissza a pörkölttel. Na és akkor, ahogy ígértem, pacal pörkölt és bográcsban füstölt szalonna. Szigorúan mindig füstölt szalonnával csinálom, még ha nem is bográcsban. Ez biztos, hogy van húznak a szalonna. Szépen kipirítjuk. Itt már összevágtam 4-5 fejhagymát, ilyen félfőre,
paprikát is, hát ilyenkor ilyen nagyobb darabokra vágom. Paradicsom, fokhagyma, itt van a pacal, leszűrtem, itt lesz a jó kis leve, és végül csak kerül bele majd egy kis csülök. Sóbors, piros paprika, majoranna, kömény, és kicsi paprikát fogok belevágni. Na de bográcsozás nincsen gyorsító nélkül, ahogy a Burger Tomi mondja, egészségedre. Na, most amíg elpirul a szalonna, addig megállunk egy kicsit. Na, és most nem a szokásos módon fogjuk csinálni, kipirult a szalonnánk, jó sok zsírja. A bőröket kivettem egyenlőre, ide félreteszem. És utána visszateszem, majd csak ezek akadályoznak a pirításba. És most a húsikát beleteszem ide a zsírba. És először megpirítom a húst, és utána fogom rádobni a hagymát. Hogy igazán jó pörkölt feelingje legyen. Amíg most ez pirul, addig egy kicsit megállunk. Na, belekerült a hagyma, meg a paprika. Mint láttátok, nem sóztuk, mert azért az a 20-25 deka füstölt szalon az elég sós, de azért tehetünk rá egy teáskanálnyit. Most már így. Azt elfelejtettem mondani az elején, ez két közepes méretű csülök volt. A pacal, amit előkészítettem, az van 1,60-1,70. A hagymát elmondtam, két paprika van benne, én most vigyázok, hogy ne legyen annyira csípős, tudom, sokan szeretitek jó csípősen, akkor lehet több csípős paprikát tenni bele. Ilyenkor ilyen durvára vágott fokhagyma is megy bele, mert tudjátok, az abalébe is volt. Azt is ilyenkor bele lehet tenni, mert ha ilyen nagyobb darabra van vágva, nem ég meg olyan könnyen. És akkor ezt a hagymás húsos egyveleget is megpróbáljuk egy kicsit megfonyasztani. Ha szerencsénk van, kap egy kis törzsanyagot is. Elég sok lé van már alatta, közben a füst az kicsi a szememet. Jöhet rá egy evőkanálnyi kömény mag. Ennek nagyon-nagyon jót tesz, hogyha egy kicsit megpirítjuk. Teszek hozzá egy pici borsot, egy ilyen okáskanálnyi egyelőre. Én annak is szeretem, ha van egy kis pirultsága. Így. És akkor egy kicsit összefonjak, megpirult, akkor utána fogjuk fűszerpaprikázni, rátesszük a paradicsomot, és fölöntjük egy kis vízzel, és elkezdjük a pörkölést, ami azt jelenti, tudjátok, hogy éppen hogy ellett, utána lepirítjuk, megint felöntjük, lepirítjuk. Persze, ezzel a jó kis abalével, hát ez, mondtam, ezt tegnap főztem, beállt, mint a kocsonya. Vissza kellett melegítsem, mert nem tudtam szétválasztani a pacalt a levétől. Úgyhogy itt ezt meg kellett melegíteni előtte. Babérlevél, az benne van az abalébe. Ha esetleg nem tettek az abalébe, akkor dobjatok a pörkölbe. Na, és amikor beletesszük majd a fűszerpaprikát a paradicsommal, akkor jön egy kis majoranna. Mivel a pacal az belsőségnek számít, hát a recept is így lett megalkotva, legalábbis én úgy szoktam. Na de amint mondtam, itt most visszadobom a kipirított szalonnabőröket is. Ezek ott az elején útban szoktak lenni, azért. Na de közben addig pofáztunk, míg ez összeesett. Úgyhogy össze is rakjuk, tudjátok. Jöhet bele egy nagy teáskanál majoranna. Hát ez házi fűszerpaprika.
Egyelőre két evőkanállal. Kicsit elegyengedjük, mert a fűszerpaprika zsírba oldódik. Itt már van egy kicsit lé is a csülöktől, úgyhogy nem fog megérni, nem kell megijedni. De nem sokáig fogom így, még de jó színe van. Jöhet rá a paradicsom. Öntünk rá egy jó kis abalébölgyes. És most jön majd a hosszas, unalmas folyamat, amíg megpuhul a csülök. A pacalom az olyan 80-85%-os készültségben van, úgyhogy amikor a csülök már megpuhul, akkor fogjuk hozzátenni a pacalt, a végén faszán összerottyantjuk. Aki maga csontozza ki a csülköt, az dobja be a csontot is, ha szereti. Az ismét plusz ízeket ad, bele is piríthatja ott az elején, a pirított csontnak mindig jó íze van. Na, most el is megyünk hát szerintem egy 2 órára biztos, és hogy ne unatkozzunk, ígyunk egy kis sört. Na, itt van, csodásan rotyog. Pörköltünk, hát olyan félúton járunk, gondoltam, elunatkoztam. Hadd legyen! Elég hosszú a videó. Közben gondoltam, megmutatom, hogy készül hozzá a friss kenyér is. Egy kedves szomszédomtól iszonyatosan jó kovászt kaptam. Megmondom őszintén, nem 100%-osan kovászolt kenyér. Fél kiló liszthez 100 g kovászt tettem, és egy fél csomag szárított élesztőt. Hát én ezt a Dr. Oetkert szeretem, az vádva a legjobban. És akkor nem kell ez a 5-6-szor átgyúrni, keleszteni, pihentetni. Én a kenyérsütőgépnek a dagasztó programját használom, az begyúrja, megkeleszti, még mikor egy másfél órás program, utána még egy fél órát hagyom ott, hogy még kelljen egy kicsit, átgyúrom, és akkor beteszem a formába, hagyom, hogy még egyszer megkeljen, és 200 fokos sütőbe 40 perc alatt készre sütöm. De hogyha érdekel titeket a kenyér recept majd, hogy a kovász, meg ilyesmi, akkor írjatok kommentbe, és akkor csinálok majd a kenyérről is valami videót. Na, puszi, jövök vissza majd, amikor kész van a csülök, és befejezzük. Itt vár a kis pacalunk is. Esküszöm, én megkóstoltam így magába az előbb, isteni finom. De majd egyszer csinálunk rántott pacalt is. Na, csövi. Na. És itt van, mint látjátok, hát 90-95%-os a csülök. Isteni puha. Úgyhogy bele is dobtam a pacalt. Már benne van az összes főzőleve. Azt összerottyantjuk. Ha kell, még befűszerezzük. De utólag majd még egy kis kömény sóbors, beállítjuk a végén az ízét. A kenyér már sül, nem már vár ránk más, csak egy nagy zabbantás. Na, és megvárom, hogy felforjon, összeforjon, és akkor jövök vissza a végén, amikor beízesítjük, és kóstolunk egyet, aztán búcsú, mert én is megyek zabálni majd egyet. Na, jól összerotyogott, megkóstoljuk. Igen, ez a forró kóstolás. És akkor, ahogy szoktuk. A sóval azért is vigyázzunk, mert abban az abalébe is volt azért só, úgyhogy az elején se nagyon sózzunk. De itt most még kell egy kicsi, egy teáskanálnyi megy bele. Köményen ne spóroljunk, mert azért ez kemény kaja, és tudjátok, a kömény az emésztésnek jót tesz. Még egy teás, mokkás kanálnyi majoronna, egy kis bors. Csípős végül nem is nagyon érződik, melyen hiába pánikolt, csípős lesz. Egyet-kettőt rottyan,
Kicsit feljebb fogom tenni, még itt ebbe a maradék hőbe kötyörögve. Amikor megízleled, már akkor érzed, hogy ragad össze a szád. Zseniális. Így egy kicsit feljebb teszem. Minimálisan éri a hő, és ebbe a kis maradék minimálba ez tökéletesen el fog készülni. Nézzétek, a pacal is így kézzel szét tudom szedni. Na, úgyhogy elkészült a csülkös pacal. Ha sima pacal csináltuk, akkor ugyanaz a metódus csülök nélkül. Ha tetszett, próbáljátok ki, egyetek, főzzetek, kóstoljatok minél többet. Sziasztok!